Sziasztok! Hát nem is tudom, hol kezdjem. Megérkeztem. Kicsikét későn kerül ki ez a videó, mint ahogy terveztem, mivel kalandos volt az utazásom. Szerintem kezdjük a legelejénél, és készítek fel, hogy hosszú lesz. Szóval ugye, hogy az előző videómban is hallhattátok, október 2-án volt tervezve, hogy megyek Miamiba. Szóval minden okés volt az elején, el is indultunk, és ott voltunk kb. 4-kor a reptéren. Én 5-kor bementem a terminálba, elbúcsúztam a családomtól, minden okés volt, és 6:30-kor felszálltam a Frankfurtba tartó repülőre. Ha jól emlékszem, akkor 1 vagy másfél óra volt az út Frankfurtba, és ott volt 2 órám arra, hogy megtaláljam a második gép, ami ugye 2 óra múlva indul. Először nagyon féltem, hogy el fogok tévedni, és le fogom késni a gépet, vagy bármi, de nagyon ügyesen sikerült megtalálnom fél óra alatt, szóval volt még másfél órám, mielőtt felszálltam volna. Viszont, amikor mentem át a második ellenőrzésnél, kitalálták, hogy az egyik engedélyem az mégse jó, és hogy ők nem adták meg az engedélyt, vagyis hogy Amerika nem adta meg az engedélyt, és hogy ezért nem szálltak fel a repülőmre. Na most ez a vicces, hogy amúgy meg Magyarországon is leellenőrizték, és minden engedélyem megvolt. Szóval nem tudjuk, hogy mi történt, és miért találták ezt ki, mivel a Covid miatt most nagyon-nagyon kevesen tudnak csak utazni Amerikába, illetve csak más országokból lehet 2 hét után utazni. Szóval ez most egy ilyen elég nehéz helyzet, és hát igen, csak így álltam és néztem, hogy akkor most mit csináljak. Nekem csak annyit mondtak, hogy menjek innen. Semmi olyan, hogy oké, segítünk egy másik gépet találni, amivel haza tudsz menni, vagy hogy kivel kell beszélni ilyen esetben. Semmi, ott hagytak. És ugye tudni illik, hogy én kiskorú vagyok, 17 vagyok, még nem vagyok 18, és kiskorút meg nem lehet magára hagyni. Főleg, hogy ez volt az első repülésem egyedül. Az volt a mázlim, hogy már sokat repültem a családommal, szóval maga a repüléstől nem féltem, csak attól, hogy egyedül vagyok. Úgyhogy, hát igen, kicsit ki voltam. Össze-vissza telefonálgatott szegény családom, hogy megoldjanak valamit. Közben ugye elrepült a repülőm. Most vagyok be a gépemet, hogy mindjárt elmegy. Szuper! És tudni illik, hogy mivel nagyon kevesen tudnak most utazni ugye Amerikába, egy nap csak egy repülő indul oda. Úgyhogy ha még tudtam volna menni egy későbbivel, akkor is vagy 3 helyen kellett volna átszállnom. Igen, aztán pedig visszajött a családom, hogy sikerült elérniük Amerikát, mivel ott meg este volt, nálunk volt csak reggel, és megmondták, hogy valószínű valami rendszerhiba lehet, viszont ezt hétfőnél hamarabb nem tudják megoldani, úgyhogy haza kell jönnöm. Mire ugye ez az egész kiderült, azt hiszem 2 óra volt, és én már 8 óta a frankfurti reptéren voltam, és nem ittam semmit, mivel ugye úgy volt, hogy ebédet és mindent a repülőgépen fogok kapni, és persze, hogy kétségbe voltam esve, és meg már egy olyan részen voltam, ahol nem is nagyon tudtam volna kaját venni. Na mindegy, szóval mondta az anyukám, hogy oké, akkor most nekem haza kell vonatoznom Budapestről. Ha a repülővel jönnék haza, 3 átszállásra tudnék csak hazajönni, mivel ugye elment az összes gép, ami Budapestre jönne aznap, de hogyha repülővel mennék, akkor kb. Annyiba kerülne a jegy, mint Amerikába. Most van fel 12, 8 óta itt vagyok Frankfurtban. 10:45-kor ment el a repülő. Most megyek a vonatállomásra. Konkrétan ennél nem is lehetett volna rosszabb az utazásom. Ezt kikülszök. Nagyon szép. Szóval most felpatunk egy Münchenbe tartó vonatra, és ez ami lesz szuper. Nem tudtam hazamenni repülővel, mert nagyon-nagyon drágák most a repülők. Ráadásul valamelyik repülő úgy megy, hogy 2-szer át is kell még szállnom. Vicc, hogy Magyarországra így megy. Na mindegy, és nem akarok átévedni, úgyhogy leteszem. Szóval mondtam, hogy oké, a legolcsóbbat kell választani. Szóval, mivel én beléptem már az amerikai részlegre, ezért vissza kellett lépnem Európába, ahol egy iszonyat nagy sorba kellett beállnom, míg én le nem késtem azt a
azt a vonatot, ami hazajött volna Budapestig. Így anyámék szereztek egy német konzulátust, azaz Németországban él, de magyar, aki eljött értem Münchenbe, szóval elvonatoztam Frankfurtból Münchenbe, 4 órás kis vonatút volt, nagyon jó volt, és ő pedig elvitt engem egy hotelbe, ahol a családom kb. Éjfélre odaért. Úgyhogy igen, nagyon izgalmas volt, eléggé megviselt azért, mert ez volt az első repülésem egyedül, és hát ez történt. Szegény családom éjfélre ért ki, mert akkora dugó volt az osztrák határnál, hogy ez katasztrófa volt, szóval kiértek éjfélre, aztán másnap indultunk haza, hazaértünk úgy 8 órakor, és hát így kaptuk a hívást, hogy ja, amúgy most ért haza a bőröndön, a másik a nagy, amit fel kellett adni. Én azt sem tudtam, hogy azzal mi van, szóval annyit nem tudtak nekem mondani, hogy le kell menned, és fel kell venned a bőröndöt, mert ugye a bőrönd az nem utazhat nélküled a repülőn, mert mit tudom én, lehet benne ugye akár. Szóval ennyit sem mondtak, konkrétan inkább leszittak, hogy én miért nem kérdeztem meg, hogy hol a bőröndön, vagy miért nem vettem át. De hát könyörgöm, semmit nem mondtak nekem, én meg kétségbe voltam esve. Szóval igen, elmentünk, még hazamentünk a budapesti repülőre. Olyan 11-kor utána hazaértünk, miután meg volt egy csomagom. Hál' Istennek minden benne volt, szóval azt legalább nem vették el. Csomagom és én is kalandoztunk egy kicsit. Szóval hazamentünk, és hát igen, beszéltünk a biztosítóval, hogy akkor most így mizu, mert azért ez nem kis összeg volt, hogy szegény családomnak ki kellett jönni, ráadásul én buktam az összes amerikai jegyemet, mint a repülőjegyeimet, mivel nem tudtam felszállni. Természetesen a biztosító nem akar semmit se fizetni, úgyhogy nem tudom, mi lesz, de ezt biztosan nem fogjuk annyiba hagyni, mert ez tényleg nagyon durva. És közben beszéltünk az amerikai konzulátussal, és ő is mondta, hogy fel kellett volna engedniük a gépre, mert minden papírom okés, szóval, hogy ez nem az ő hibájuk, úgyhogy most nem tudjuk, hogy ki a hibás. Nem tudom, milyen állatok ezek, de nagyon érdekes hangok. Szóval most nem tudjuk, ki a hibás, viszont azt tudjuk, hogy valakinek kell fizetnie, mert ez tényleg horror összeg, és én azért sokat dolgoztam a nyáron, hogy ezt az amerikai repjegyet tudjam fizetni, mert azért ez se kevés összeg. Szóval igen, ráadásul mi ugye ezt egy hónappal előbb vettük meg, hogy olcsóbb legyen, de mivel hazajöttem, ezért minél hamarabb kellett venni egy újat, ami ugye még drágább ilyenkor. Szóval megvettük péntekre a jegyemet, viszont párizsi átszállással. Igen, mert mondtam, hogy ezt a Frankfurtot most egy kicsit hagyjuk szerintem békén. Úgyhogy pénteken reggel 6-kor indult a repülőn Párizs. Azt hiszem 2 óra volt az út, szuperül megérkeztem, és ott volt 5 órám, még indul a másik gép. Egyébként örülök, hogy volt ennyi időm, mert mikor beléptem az amerikai osztályra, ott azt írták, hogy 30 perc a várakozás, ebből lett több mint másfél óra. Úgyhogy örülök, hogy sok időm volt, nyilván egy kicsit unalmas is volt, de egész jól bírtam. 12:50-től lehet felszállni a gépemre, és most olyan 11:10 van, szóval elég sokat fogok várni. Már szerintem egy órája itt vagyok, vettem addig egy kávét. Akkor még semmit nem ettem, mert nem vagyok éhes. Ilyenkor ez ilyen stressz, vagy nem tudom. Hát kicsit azért izgulok, remélem, hogy felengednek a gépre megint, vagyis, hogy végre felengednek. Úgyhogy, ja, nem tudom még hány óra, mert azt vagyok zavarodva, de 1 óra még biztos. És remélem, hogy ebből hallottatok valamit. És akkor elérkeztünk az a ponthoz, hogy ott újra felszállok a gépre, egészen hamar szálltam föl, odaadtam papírjaimat, és így nézték, hogy húha, akkor ő most mondta a nő nekem, hogy most akkor ő átadja egy itteni dolgozónak, aki ezzel a engedélyekkel foglalkozik, és hogy ő utána néz. Hát én meg ez oké, mindjárt elájulok, nem bírom. Nagyon ki voltam, aztán hál' Istennek minden okés volt, mondta, hogy oké, mehetek, én meg hát majdnem elkezdtem bögni, nem hiszem el. Úgyhogy hál' Istennek minden oké volt, felszálltam a repülőre.
Majdnem 9 óra volt az út, kicsit kevesebb. Szuper volt, aludni nem nagyon tudtam. 3-kor keltem egyébként, hajnali 3-kor, és a repülőn azt hiszem 2 órát aludtam csak. Nagyon nem tudtam. Amúgy hál' Istennek volt wifi a repülőn, és tudtam beszélgetni a családommal Messengeren, szóval ez jó volt. Szerintem, hogyha nem lett volna wifi, azért kicsit nehezebben viselem ezt az egyedüli utat. Mert oké, hogy vannak filmek, meg minden, de egyedül azért ilyen kicsit így nyomasztó is talán az út, és így jó volt, hogy velük tudtam beszélgetni. Úgyhogy megérkeztem, vagyis még nem szálltunk le. Mielőtt leszálltunk volna, ahogy a videón láthatjátok, szépen szálltunk, és már majdnem leszálltunk, amikor egyszer csak felhúzta a pilóta a gépet, és franciául bemondott valamit, amit én persze nem értettem. Hiába tanulok franciául, nagyon rossz vagyok benne, úgyhogy nem értettem, mit mondott. Én meg csak így néztem, hogy oké, hál' Istennek másodjára leszálltunk, nem tudom, hogy mi volt az elsővel a gond, mert ezt nem mondta be angolul, pedig mindent be szoktak mondani angolul is. Na mindegy, úgyhogy leszálltunk, én ott újból azért elkezdtem izgulni nagyon, mert ott a beléptetésnél is, ha úgy van kedvük és olyat mondasz, akkor feltesznek a gépre és hazaküldenek. És én ezt tudtam jól, főleg az, hogy egyedül vagyok, így még nehezebb, mert nekem kell beszélni, nem a családom fog helyettem, hogy mit csinálunk itt. De hál' Istennek minden okés volt, nem tévedtem el, beengedtek, mindkét ellenőrzésen átmentem, és a csomagom is szépen fel tudtam venni, minden benne volt a csomagomba is, abból se vettek ki semmit, hál' Istennek. És hát megérkeztem, nagyon cukik voltak vele, és el is indultunk Miamiból. Miamiból 2,5 órás út volt haza, úgyhogy kicsit fárasztó volt ez az utazás, de egyébként nem volt jetlagem, szóval még most sincs, vagyis hogy most se lenne, egyszer se volt, amióta itt vagyok. Úgyhogy hazaértünk szerintem olyan 10 körül, és igen, egész hamar elaludtam, és tök jól keltem. Általában mindig van jetlagem, de most egyáltalán nem volt. Szóval ez fura, úgyhogy nagyon boldog vagyok. Igen, úgyhogy ez az én kalandos utazásom röviden.
Remélem, hogyha ti is egyedül fogtok repülni, nem lesz veletek ez, mert azért ez kicsit kemény. Szóval igen, ezt úgy fogom fel, hogy most meg volt a legrosszabb, felnőtté avatásom volt, hogy egyedül kell mindent csinálnom. De ja, az a lényeg, hogy ma itt vagyok, megküzdöttem érte, de itt vagyok, és most már minden okés, és nem sokára jelentkezem sok-sok lovas videóval is, ígérem. Úgyhogy, igen, köszönöm, hogyha végignéztétek, további szép napot, estét, bármit, amikor ezt nézitek, és sziasztok!